Aki nem tud aludni. Altasson el valaki, bassz. És aki nagyon aludna. Arcon a reggeli kelés. R33 stúdió. Azt szeretném megkérdezni, kedves Gyula, hogy mi jut elsőként eszedbe a hegyaljáról? A sár. A sár, és miért pont a sár? Azért, mert hát ugye egy ártérben vagyunk, és hát nincs megfelelően előkészítve a talaj. Ez így az első. És ez pozitív, vagy nem annyira? Hát ez akkor pozitív, hogyha bulizunk, ugye, és a sár az úgy jó, hogy csúszkálni. Akkor viszont nem pozitív, amikor reggel meghúzzák az automata tojtojosok. Tudom én a nevüket, ne féljetek csak lássam meg őket. Ugye arra kavarom őket a gecibe, mint a szar. Mert hogy az én autómat azért húzták meg ma, mint a szar. Figyelj ide, Gyuszi! Te ne pofáznál, te is kapsz Meg vannak egyet. oldva a problémák. Mi az, hogy kapsz egyet? Figyelj, én is pesti buzi gyerek vagyok, tudok beszélni a többi pesti buzi gyerekkel. És akkor mondjad nekik, hogy... Megmondtam nekik, hogy annyi a téma, itt ez az út végén az autók elkanyarodnak jobbra vagy balra, senki nem áll meg az úton. Ez meg a nagy színpadi, ez is elhúz innen. Igen, és ez most már szerintem lehetséges is, mivel hogy szárad fel a sár. Igen, akkor mondjátok ez ennek az elmondását. De neki meghúzták az autóját. Tedd bazd meg. Neki meghúzták az autóját, emiatt. Technikailag, hogyha meghúzzák az autót, mi történik? Van biztosításod, kifizeti a biztosító. Érdemes? Érdemes, ha? Szerintem így. Innen erről a poltról visszatekerünk kb. 1 percet, most. Tehát azért azt szeretném elmondani, hogy mi már hétfőn kijöttünk, hétfőn állt mindenünk, aztán tegnap kaptunk egy fantasztikus mindenünk, rendben voltunk, gyönyörű szépen, és tegnap kaptunk este egy vihart, és mindenünk összedőlt, kivéve a fősátrat, de az árnyékparkunk totál rongyra ment, de amint látjátok, lelkes önkénteseink vannak, és már áll a sátor. Akvapocoló, ahogy Gyula nevezte el, a grófnék, a susnyás sétány 2 szám alatt laknak. Ma nagy mostást tartottak, mert minden beszáradt, úgyhogy már beszedték, de azért a tegnapi sárnak a nyomait még láthatjuk száradó ruháikon. Kedves Hegyalja TV nézők! Most megyünk és megzavarjuk a pakoló embereket, hülye kérdéseket teszünk fel nekik, hogy ne tudják a munkájukat végezni. Azt szeretném kérdezni, hogy mi jut elsőként eszetekbe a hegyaljáról? Buli, szórakozás, jó hangulat barátokkal. És te hogyan tervezed ezt a fesztivált? Hát igazából én itt dolgozó vagyok most, úgyhogy ami koncertre ki tudok menni, arra kinézek. Aha. Tehát tök szopás az egész? Hát igen. Aha. Mi jut eszedbe a Hegyalja Fesztiválról elsőként? Elsőként az, amikor tavaly itt voltam elsőként dolgozni. Jó. Tehát végig dolgoztál? Igen, végig dolgoztam az Ökorellóval. Azért voltak olyan pillanatok, amikor tudtál kicsit koncertet nézni? Persze, minden este. Szia, hadd kérdezzem meg, hogy neked mi jut eszedbe elsőként a Hegyalja Fesztiválról? Hát a buli, a haverok, meg a munka. És a munka mellett lesz időt szórakozni? Lesz, kerítek rá alkalmat. És mi az, ami érdekel itt a Hegyalján? Hát legelőször is a Motorhead. Az igazság, hogy legfőképpen mondjuk az Operencia, Kabola Baby, BHVC. Hát nem hallottam még róluk, de majd megnézem. A Motorhead is tök jó lesz, csak pont itt fog keverni, úgyhogy nem fog tudni elmenni. De hát itt már láttam őket egy pár szót. Hát ez az igazi szopás, tudod, mikor nem tudják lepasszolni már. Hát csak tudja. Ezt nem értem. Szevasz, sörhűtő! Hogy érzed magad? Nézzünk ki a melegbe. Jó, menjünk ki a melegbe. Mi a terved mára? Terv nincs. Semmi terv?
Akkor csak úgy ellézengsz itt? Igen, lézengés lesz. Nem tudom, mivé fog alakulni a helyzet, de... Vannak koncertek, amik érdekelnek itt a hegyalján? Nem tudom, mi sikerül. Hát mi most vagyunk itt először, úgyhogy itt minden újdonság. De fesztiváloztatok már az előtt is? Persze, igen. Szegedre jártunk a színre, úgyhogy most mind a kettőre megyünk. Ó, az nagyon király. És kifejezetten van olyan zenekar, ami érdekel benneteket itt a fesztiválon? Hát Groove Armada elsősorban, meg a magyar zenekarok. Inkább az ilyen alternatív, nem az ilyen rokkos. Hát engem is körülbelül ezek Herbalizerre jöttem, Roots Manuvát is megnézem mindenképpen. Nem tudom, majd alakul. Megnézzük a Kispált így utoljára, megnézzük az Ákost elsőre. A Csapdán várunk néhány olyan számot, ami tetszik nekünk. Hogy érzitek magatokat? Már elég jól? Kiválóan, őt kérdezd. Nem, bocs, ne haragudj, én nem vagyok. Ő a sajtószóvivő. Figyelj, most érkeztünk, most készülünk lesátorozni, eddig teljesen jó a fesztivál. Nagyon király. Mi sem csalódtunk. Elcsodálkoztunk az átépítéseken. A partot, átlépte a part. Tudod, van ilyen mi az öreg, mondja, segíts. Csináltak egy öblöt. Hol? Hát hol? A fürdőhelyen. Tiszaparton, a hídláb. Ja, az a kis kiemelkedő rész. Azt én is láttam. Tetszik nektek? Nem. Nem tetszik. Megzavarja. Igen, eltüntettek. Nektek mi jut eszetekbe először a hegyaljáról? Anyádat. Karszalagotokat légy szíves. Neked mi jut eszedbe elsőként a Hegyalja Fesztiválról? Egy kicsit bővebben kifejtenéd? Van-e valami koncert, amit esetleg szeretnél? Amit esetleg szeretnél megnézni, hogy végig így tervezed? Tehát semmi. Hát van aki munkával, van aki szórakozással, van aki így tölti. Szervusz Bimbénnel a Hegyalja Fesztiválról jelentkezünk. Ha jól hallottuk, akkor te vagy a Muszter a zenekarnak az énekese. Egyelőre még én is úgy tudom. Mi a Jász-Nagykun-Szolnok megye észak-alföldi vidék régió délebbi részén helyezkedünk el. Teljesen nem tudom szavakba önteni ezt az érzést, amit... Mondd a város nevét, az segíteni. Kunhegyes. Mesélj még, mikor alakultatok meg ilyen fasságot, tudod? Nem tudom. A gimnázista éveink elején összejött a banda, Sanyi jött Bogival, Lukács jött Sanyival, Sanyi jött Lukáccsal, Joe meg Meleg. Mi volt az első slágeretek? A zöld, a bíbor és a fekete! Török
Csörögve zúgnak a betonon, lánctalpas éjszakán. Megváltozott a véleményem, ez tényleg elég jó zenekar. Kedves Hegynek nem teteje fesztivál tévénézők, elérkeztünk az utolsó naphoz, és itt is épp egy nagyon szar koncert megy, úgyhogy nézzünk körül, hát találunk inkább részegeket, akik sokkal izgalmasabbak. Megkérdezzük itt a srácokat. Sziasztok, srácok, ne haragudjatok a zavarásért. Ez az utolsó napja a Hegyalja Fesztiválnak. Az a kérdésem lenne, hogy melyik volt a legszarabb koncert, amin voltatok? Nem is voltunk koncerten. És a Zöld Sátorban voltatok? Tavaly voltunk. Nem. Tavaly. Amikor ott volt a Tesco Disco, ugye? Valami ilyesmi. Tesco Disco volt. Mi volt a legrosszabb élményed itt? A reggelek. A reggelek? Az hány órát jelent? 6. Mert akkor mi voltak akkor? Meleg. Borzalmas meleg. És mit csináltál, hogy nem bírtad a meleget? Kerestem egy hűvös pincét. Amiben nincs bor, az gödör. Narancsárga jelzésben vagyunk éppen. Hát az előfordul mindig. Nem lesz vihar. Nem fáj a Nem fejem. félted a sátrat? Nem. Hát nem egy nagy érték. Meg nem fáj a fejem, nem lesz vihar. Mi volt a legrosszabb élményed itt a Hegyalján? A legrosszabb? Nem tudok rosszat mondani, az a baj. Vagyis szerintem nem baj. És a zöld színpadon sűrűn jártál? Minden nap legalább sokszor. És hogy tetszett? Nagyon. Mi tetszett? Mi tetszett? Az, hogy megszervezték és ott van a helyén. Itt a Magna Cum Laude-ről hallottam, hogy tegnap szar volt, mert kicsit parasztok voltak. Csúnyán beszéltek. A színpadon? Igen, a színpadon csúnyán beszéltek. Erről nem is hallottam. Ez még annál is durvább hír, mint hogy arról ott, Csimpi, mutasd a kamerának, hogy ott egy bungee jumping van, tegnap leesett egy srác, mert elszakadt a mellé, a kötele. Igen, és most kómában van állítólag kórházban, de van perelve a tulaj, meg minden, tehát ez elég durva hír, de ez, hogy csúnyán veszettek a színpadon, ezt azért így holt verseny alakult ki. Jövőre ugyanitt, ugyanekkor. Hegyalja nem teteje fesztivál. R33. Vissza akarom nézni, jó? Leszarom a dolgozó, ugye? Kurván leszarom, tekerd vissza. Anyádat.